Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Egy aktuális szerelmi jóslás, ahol feltesszük a három fontos kérdést. Mi az ő gondolata, hogyan érzi magát és mit fog tenni? A gondolatait itt középen láthatjuk felül és alul. Mindkét kártyán megjelennek az arany érmék, ami jelenti az anyagiakat, a munkát, a hivatást, hiszen ez összefügg egymással. Azon kívül jelenti a belső értékeket is, hogy ő értékel téged, vagy ő szeretne elismerést kapni, vagy azt is jelentheti, hogy majd úgy gondolja, én értékes vagyok ahhoz, hogy éljem ezt a párkapcsolatot. De jelenleg még nem így gondolkodik. Ez látható itt, hiszen itt van ez a bokor. Fel van díszítve az arany érmékkel. Ő figyeli, csodálja ezt, de ez nem az övé. Ez másokra utal. Az ő jólétükre, a sikerekre, az értékekre, és ő úgy gondolja, hogy mások megérdemlik azt, hogy jólétben éljenek, hogy sikereik legyenek, hogy gazdagok legyenek, vagy szerencséjük legyen a párkapcsolatot illetően, és ő úgy gondolja, és én olyan kis picike vagyok, én nem érdemlem ezt meg. De itt kellene ásnia, fúrnia a földben, hiszen ott megtalálja majd a kincset, az ő saját arany érméjét, az ő értékeit, hiszen ő is értékes. Megérdemli azt, hogy boldog legyen, hogy gazdag legyen, hogy nyeremény legyen, hogy sikerei legyenek, de ő nem hisz ebben. Ha te egy hölgy vagy, akkor itt megjelensz, mint egy királynő, és uralkodsz az aranyérem felett. Te itt kiismered magadat, értékeled őt, te tudsz neki segíteni. Most nem az anyagiakat illetően, meg nem a munkát illetően, hanem segíteni abba, hogy ő megkapja az elismerést, hogy mondd ki azt, hogy ő is értékes. Nála is megvan a tehetség, változtasson valamit a gondolatán. Az érzelmei itt láthatóak bal oldalon. Újra az érmék, ő kicsit vacilál. Amit ez a kártya még jelenthet, hogy nem tudja, hogy mit akar. Felteszi a kérdést, tegyem vagy ne tegyem, itt vannak ajánlatok, de nem tud dönteni, mert nincs meg a belső nyugalom, nincs meg az egyensúly. Itt lesz kettőtök között közeledés, te segíteni tudsz abban, hogy komoly döntéseket hozzon, hogy megbízzon magában, hogy megkapja az elismerést, és ha te erősíted őt, akkor lesz itt egy új irány, egy új kezdet, észreveszi a lehetőségeket, és él ezzel. Itt a négyes szám azt jelenti, hogy mennyire fontos számára a biztonság érzete. A kelyhek jelentik az érzelmeket, a tiédet, az övét, de nem meri elfogadni, holott te átnyújtod ezt számára, kimutatod az érzelmeidet, de ő úgy gondolja, én ezt nem értemlem meg. És mit fog tenni az itt látható jobb oldalon? Itt a kelyhek vannak, ez a három itt összetörött. Itt folynak a könnyek, jelenti a múltat. A jelen itt középen van, amikor vagy te befele fordulsz, vagy ő, mert mindketten szomorúak vagytok, vagy meditáltok valami felett, és van jövőtök, hiszen itt ez a két kehely jelenti a jövőt, és itt ki tudtok építeni valamit. A kelyhek jelentik az érzelmeket is, és ez a híd jelent egy átmeneti időszakot.
Itt vannak emlékek a múltból, az is lehet, hogy valaki visszatér hozzád a múltból, és itt ez a kehely jelenti az ő érzelmeit, jelenti a tiédet, ez olyan, mint egy belső forrás, utal az intuícióra is. És most megnézzük, hogy mit mutatnak a kártyák. Miért hasonlítja össze magát másokkal? Itt a gyűrű utalhat a volt házasságára, amikor a volt feleség mindig olyan kicsinek tartotta őt. A gyűrű jelenthet kapcsolatokat is, lehet, hogy nem mer most belépni egy kapcsolatba, amit a gyűrű még jelenthet, bizonyos szerződések. De ilyenkor is úgy gondolja, ó, én ezt nem értemlem meg, mások megkapják a szerződéseket, de én nem. És mit mutat a királynő? Hogy változások lesznek, a gólya utal a változásokra. A királynő azt is közli itt, hogy változtasson valamit a gondolatain, a hozzáállásán. Miért vacilál ő? Itt a virágcsokor jelenti a te szépségedet, a szép környezetet, vagy egy ajándékot, de nem meri elfogadni, mert még mindig úgy gondolja, úgy érzi, én nem érdemlem ezt meg. Te átnyújtod számára a kelyhet, kimutatod az érzelmeidet, miért ilyen zárkózott? Itt a park, ennek a kártyának ez a jelentése tulajdonképpen a nyilvánosságra utal, és lehet, hogy vannak nála félelmek, hogy te nem mersz találkozni vele a nyilvánosságon, vagy úgy gondolja, ő nem érdemel meg téged, és mit szólnak mások, ha ezt megtudják, hogy együtt vagytok. És itt ez a kiút, a lehetőségek, itt vannak még viták, veszekedések. Én úgy érzem, hogy ez a múltját jelenti, ezért olyan bizonytalan, mert nem volt könnyű a helyzete. De most közeledik majd hozzád, és te átnyújtod itt a lehetőségeket. És miért olyan szomorú? Lehet, hogy te is szomorú vagy. A könyv jelenti a tudást, a tanulást. Tanultok ebből a helyzetből. Lehet, hogy a könyv eddig zárva volt, jelenthette a zárkózottságát, ami elszomorított téged, hiszen nem tudtad, hogy mit akar, de itt most kopog az ajtódon, és nyitott lesz veled szemben. És az érzelmek, a belső forrás, az intuíció, ez stabil. A ház utal egy stabil helyzetre, az alapokra. Lehet, hogy úgy érzitek, hogy majd lesz egy közös otthon. És a múlt. Itt van egy kármikus kapcsolat. A sors utatok kereszteződött, és újra kereszteződni fog. Lesz egy találkozás, lesznek döntések, hiszen elérkeztek az élet utatokon ehhez a kereszteződéshez, és elgondolkoztuk azon, hogyan tovább, milyen irányba. Persze erősíteni kell a hitet is. Az ő jelenlegi helyzete, itt meg lesz nála az erő, bebizonyítja magát. Ez az erő jelenti a belső erőt is, a hitét. És a te jelenlegi helyzeted. Benne vagy a változásokban, a megújulásokban, ez lehet egy gyógyító erő is,
Ez a kép utalhat egy hölgyre, aki téged jelenleg befolyásol. A kártyák nem mutatják, hogy mi ez a befolyás, hogy segít-e, igen vagy sem, de azért figyelj oda, hogy milyen szándékokkal közeledik hozzád. És ez volt a szerelmi jóslás, egy általános kivetés, de megvan arra a lehetőség, hogy kérj tőlem egy személyes jóslást, például ezt. A díjam 4000 forint. Amennyiben tetszett a videó, örülnék annak, ha lájkolnátok, vagy jelentkeznétek a csatornámra, leírhatjátok a véleményeteket a kommentárba, köszönöm szépen. És én kívánok egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dendera!